Hello. Szép estét! Good afternoon. Vagy szép délutánt! We're delighted to be here with you. Nagyon-nagyon örülünk annak, hogy itt lehetünk veletek. All the way from Washington, D.C., Egészen Washington D.C.-ből idáig, the capital of the United States. az Egyesült Államok fővárosából érkeztünk, But we love Budapest. de nagyon szeretjük It's Budapestet. always wonderful to be here. Mindig nagyon örülünk annak, amikor itt lehetünk. I love watching the Danube Nagyon szeretem a Dunát and your nézni. beautiful architecture. És a gyönyörű építészi, remek műveitekben gyönyörködni. So we hope we'll have a great time together over the next 2 nights. Abban reménykedem, hogy nagyszerű időt fogunk együtt tölteni a következő 2 estén. We believe in strong families. Mi hiszünk az erős családokban. We believe when people have strong families, Abban hiszünk, hogyha az embereknek erős családjaik vannak, we have strong societies, akkor erős társadalmak jönnek we have a létre. strong country. Akkor erős országok jönnek létre. Positive things can happen. Akkor pozitív dolgok történhetnek. And the philosophers say És ahogy a filozófusok is mondják, that when you have more positive people in society, minél több pozitív ember van egy társadalomban, and you make positive choices, akik pozitív döntéseket hoznak, there's a cumulative effect. akkor az elkezd hatványozódni. And existentially, our society becomes a better society. És az egész társadalom egy jobb társadalommá formálódik át. An American sociologist, Robert Bella, used to say, Egy amerikai szociológus, Robert Bella azt mondta, in fact, he wrote a book called Creating a Good Society. igazából egy könyvet is írt, amelynek az a címe, hogy hogyan hozzunk létre egy jó társadalmat. I had to use that, his writings in graduate school. Használtam az ő könyveit a tanulmányaim során, And the thesis of his presentation, of his writings, és az írásainak a fő magva, a fő üzenete that when we create a good society, az, hogyha egy jó társadalmat hozunk létre, we have civil society egy civil társadalmat hozunk létre, that makes a contribution not only to where you live, akkor az nem csak annak a felvirágzásához járul hozzá, annak a szűk területnek, amelyben élünk, but existentially to the world. hanem az egész világ megjobbításához is. So we want to create something good right here in Budapest. Tehát mi itt most Budapesten valami jót akarunk létrehozni. With you and you and you and you. Veled, and you. veled, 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 mindannyiótokkal. All this goodness. Mindezt a jóságot, All these strong, healthy relationships. mindezeket az egészséges, jó kapcsolatokat For a strong and healthy Budapest. ahhoz, hogy egy erős és egészséges Budapestet, hozzáteszem Magyarországot hozzunk Which létre. becomes a catalyst for a strong and healthy Hungary. Legyetek ti a katalizátorai egy erős és egészséges Magyarországnak, And a strong and healthy Europe. és egy erős és szilárd Európának, And the world. és az egész világnak. That's what we want to talk to you about today. Erről szeretnénk beszélni ezen a 2 estén. See ya. So I've learned the easiest Hungarian word, Úgyhogy megtanultam a legegyszerűbb magyar szót, and it actually sounds like an English phrase, which is see ya. ami tulajdonképpen úgy hangzik, mint egy angol kifejezés, ami azt jelenti, hogy nem sokára találkozunk. So tonight we're talking to you about putting first things first. Ma este arról fogunk beszélni, hogy a legfontosabb dolgokat helyezzük az első helyre. And when we talk about building a healthy society, És amikor arról beszélünk, hogy hogyan lehet egy egészséges társadalmat felépíteni, when we're talking about building healthy communities, amikor egészséges közösségek kialakításáról beszélünk, it's not as difficult as we think. ez nem is olyan nehéz, mint ahogy gondolnánk. There are some habits that if we form these good habits, we will have the types of communities that we want to have. Vannak olyan szokások, amelyeket, hogyha kialakítunk, akkor olyan közösségeket lehet kialakítani, amelyekre vágyunk. And why is it important for us to make good communities? És miért olyan fontos számunkra, hogy jó közösségeket hozzunk létre? Because we want to leave a healthy world for our children and their children and their children. Azért, mert szeretnénk egy egészséges világot hagyni a gyerekeink számára, az ő gyerekeik és az ő gyerekeik számára. So tonight we will borrow from Dr. Stephen Covey. Úgyhogy ma este Dr. Stephen Covey-tól kölcsönzünk valamit. And many of you are familiar with his book, The 7 Habits of Highly Effective People.
akinek a könyvét bizonyára sokan ismeritek, nagyon eredményes embereknek a 7 szokása. I know the book has been translated into Hungarian. Tudom, hogy magyarra is lefordították ezt a Well, könyvet. he also wrote several other books in that series. Ebben a sorozatban ő még több más könyvet is írt. And he wrote one called The 7 Habits of Highly Effective Families. És aminek az a címe például az egyiknek, hogy a 7 szokása a nagyon eredményes családoknak. And he took the same principles that he used to help corporations build their organizations. És ugyanezeket az elveket felhasználta arra, hogy különböző cégek is a saját közösségüket fejleszteni tudják. And we use those principles in families so that we can build healthier and happier families. Úgyhogy ugyanezeket az elveket felhasználjuk a családok körében is, hogy egészségesebb és boldogabb családok legyenek. So Dr. Gábor mentioned that we're going to just do 2 of the 7 habits. Dr. Mihalec arról beszélt, hogy most ebből a 7-ből csak 2-t fogunk megemlíteni. And when we do the 7 habits, the first few habits are the ones that have to do with personal transformation. Ezek közül az első néhány a személyes átalakulással vagy változással kapcsolatos. It's what Dr. Covey calls the roots of the tree. Dr. Covey ezt nevezi a fa gyökereinek. We have to make sure the roots are strong before we begin to have the tree be healthy. Meg kell győződnünk arról, hogy a gyökerek egészségesek, mielőtt a fa jól tudna növekedni. So tonight we'll do first things first, which is actually habit number 3. Ma este tehát a legfontosabb dolgokkal foglalkozunk, ami gyakorlatilag a 3. szokás. And tomorrow we will do be proactive, which is habit number 1. És aztán holnap pedig azzal, hogy legyél tevékeny, ami tulajdonképpen az első szokás. The wonderful thing about the habits is that they're habits. A szokásokkal kapcsolatban az a különleges és nagyszerű dolog, hogy ezek szokások. And it really doesn't matter what order we put them in, we just need to do them and practice them. És igazából nem is számít, hogy milyen sorrendben állnak ezek, a lényeg, hogy ezeket gyakoroljuk. So before we begin in earnest, we're going to introduce our family. Tehát mielőtt rátérnénk a témára, bemutatom a saját családunkat. And Willie and I have been married for almost 33 years. Willie és én már majdnem 33 éve vagyunk házasok. We often tell people that we got married when we were 5. Gyakran azt mondjuk az embereknek, hogy 5 éves korunkban házasodtunk össze. And we have 2 children. És 2 gyerekünk van. And they are now adults. Our daughter is Jessica and our son is Julian. Akik már mindketten felnőttek, a lányunk Jessica és a fiunk pedig Julian. Our son is an engineer and our daughter is a public health educator. A fiunk mérnök és a lányunk pedig egy közegészségügyi oktató. They're both single. Mind a ketten még a házasság előtt állnak. And I'll just leave it there. Úgyhogy itt meg is állok. Oh, we don't have any grandchildren. Persze nincsenek unokáink. But we have a grand dog. Viszont van egy unokakutyánk. She's a little dog. Ez egy ilyen kis picike kutyus. Okay, so yeah. By the way, the grand dog is Elaine's grand dog. Mellesleg hozzátenném, az unokakutya Elaine unokakutyája, nem az enyém. So here's what we like to say about our family. Ez az, amit el szeretünk mondani a családunkkal kapcsolatosan. If you have children, ha nektek is vannak gyerekeitek, your family is probably a lot like our family. akkor valószínűleg a ti családotok sokban hasonlít a miénkhez. How so? Kinek van? We're humans. Hát emberek vagyunk, ugye? We're all humans. Mindnyájan emberek vagyunk. And what we say to people all the time, és amit újra és újra elmondunk az embereknek, even though we've been doing this work for many years, more than 20. Még akkor is, ha már 20 éve, több mint 20 éve ebben a szolgálatban, ebben a munkában vagyunk, there are no perfect families. Nincsenek tökéletes családok. Because there are no perfect people. Mivel hogy nincsenek tökéletes emberek. So our family is like your family. Tehát a mi családunk pontosan olyan, mint a tiéd. We're not perfect. Nem vagyunk tökéletesek. We love each other. De szeretjük egymást. And when you have 2 well-educated children like we do, és hogyha 2 jól képzett gyermeketek van, mint ahogy nekünk 2 jól képzett gyermekünk van. Elaine said our son was an engineer. Elaine mondta is, hogy a fiunk például mérnök. Well, he's a civil and environmental engineer. Hát ő nagyon magasan áll az ő mérnöki tevékenységében. So he has all these ideas. Tele van ötletekkel, gondolatokkal.
He thinks like an engineer. Úgy gondolkodik, mint egy mérnök. Our daughter has all these ideas. A lányunk is tele van ötletekkel, So elképzelésekkel. when we get together for dinner, Szóval amikor együtt vagyunk vacsorázni, we don't always have the same idea. akkor nem mindig ugyanaz az ötlet pattan ki a fejünkből. We're a little older than they are. Mi egy kicsit idősebbek vagyunk, mint ők. But you get the picture. What De we're trying to látjátok say. az összképet, ugye, amit szeretnénk So we're elmondani not here nektek? to talk about a perfect family. Nem azért jöttünk, hogy here egy tökéletes családot mutassunk be, We're here to talk about stronger and healthier families. hanem azért jöttünk ide, hogy arról beszéljünk, hogyan lehetnek erősebbek és egészségesebbek a családok. Everybody's family could become stronger and healthier Mindannyiótok családja erősebbé és egészségesebbé válhat. by the choices that we make A döntések által, amelyeket hoztok, and the principles that we live by. és az elvek által, amelyek vezérelnek benneteket. So we want to begin with this quotation Szeretnék egy idézettel indítani, by an author, a spiritual author, egy spirituális szerzőtől, who wrote at the end of the 19th century and the beginning of the 20th century. aki a 19. század végén és a 20. század elején élt és írt. An American author, Egy amerikai szerzőről van the szó. most translated author in the world. Egyébként a világon a legtöbb nyelvre lefordított szerző. Here's what she says. Itt van, amit mond ő. The greatest want of the world is the one of men and women. A világnak emberekre, férfiakra és nőkre van leginkább szüksége. Men and women who will not be bought or sold. Olyan emberekre, akik meg nem vehetők, sem el nem adhatók. Men and women who in their inmost souls are true and honest. Férfiakra és nőkre, akik szívük legmélyig őszinték és becsületesek. Men and women who do not fear to call sin by its right name. Férfiakra és nőkre, akik nem félnek nevén nevezni a bűnt. If it's wrong, it's wrong. Ha valami rossz, az rossz. Men and women whose conscience is as true to duty as the needle to the pole. Olyan férfiakra és nőkre, akiknek lelkiismerete úgy mutatja az irányt, akár az iránytű, az északi pólust. Men and women who will stand for the right, though the heavens fall. Férfiakra és nőkre, akik kiállnak az igazság mellett, szakadjon bár az ég. We're talking about principles. Elvekről beszélünk. What is that? Ez mit jelent? Foundation. Alapok. What is that? Ez mi? What our lives are built on. Az, amire az életünket ráépítjük. The way we live our lives. Az a mód, ahogyan az életünket éljük. If we're going to be in relationships, Ha egy kapcsolatban élünk, in healthy relationships, egészséges kapcsolatban szeretnénk élni, we have to be honest. akkor őszintének, becsületesnek We kell have to lenni. tell the truth. Akkor az igazat kell mondanunk. We can't lie to each other. Akkor nem hazudozhatunk We can't egymásnak, hide and do different things when our partner's not there. nem rejtegethetünk dolgokat a párunk elől, és nem tehetünk meg dolgokat, amiket előtte nem tennénk meg akkor, hogyha hátat fordít. It doesn't work. Ez így nem fog működni. So she's saying, Így tehát ő azt mondja, if we're going to do anything that's worthwhile, ha valami olyat teszünk, we need to have a life based on principles. ami tartóságra tart igényt, akkor az életünket elvekre kell alapoznunk. It's like this building, Pontosan úgy, mint ez az épület itt, amiben vagyunk. this room. Ez a Teremy. You're sitting on chairs, Székeken ültök, and you're assuming that the chair is going to hold you up, és azt feltételezitek, hogy ez a szék az előadás végéig megtart benneteket. that it won't break, Hogy nem fog eltörni that alattatok, you won't fall. hogy nem fogtok leesni a padló alá. When you came in here, Amikor bejöttetek ide, you took it for granted akkor ezt magától that értetődőnek this chair was going to vettétek, be honest, hogy ez a szék becsületes lesz veletek. because whoever designed it Mert akárki is tervezte meg, did so to withstand your weight. az úgy tervezte meg, hogy kibírja a súlyotokat. When we go into relationships, Amikor kapcsolatokról beszélünk, we make similar assumptions. akkor nagyon hasonló alapfeltevésekből indulunk ki. That if you ask me a question, Ha feltesztek nekem egy kérdést, a personal question, egy személyes kérdést, since we're involved in a personal, intimate relationship, mivel egy őszinteségen alapuló, intim, személyes kapcsolatban vagyunk, that you tell me the truth. akkor az igazat fogjuk rá válaszolni. Elaine and I have been married for almost 33 years. Elaine és én már majdnem 33 éve házasok vagyunk. That's a long time. Ez hosszú idő. And you know why we're still married? És tudjátok, miért vagyunk még mindig házasok? Because we've tried to live our lives on principles of honesty. Mert az életünket a becsületesség elveire építettük fel. We're honest with each other. Becsületesek, őszinték vagyunk So I egymással. trust her. Én bízom benne. She trusts me. Ő bízik bennem. Because our relationship is based on trust. Mert a kapcsolatunk bizalomra épült. We're in this room. Itt vagyunk ebben a teremben.
And it's holding us up. És ez megtart minket. Because the engineers that built it had Mert- some level of integrity. Azoknak a mérnököknek, akik megtervezték, hát volt egyfajta becsületes hozzáállásuk adott szinten. So that's what we're talking about. Erről beszélünk itt. All right, well, let's just review the definitions of principles and values. Úgyhogy most egy kicsit tekintsük át a meghatározását az elveknek és az értékeknek. When we talk about principles, we're talking about universal laws that exist regardless of whether or not we accept them. Amikor elvekről beszélünk, akkor olyan egyetemes törvényekről beszélünk, amelyek léteznek függetlenül attól, hogy mi elfogadjuk őket, vagy nem. Whether we know about them or not, they existed before we were anywhere heard of. Annak ellenére, hogy mi tudunk róluk, vagy nem, ezek léteztek már sokkal előbb, hogy mi egyáltalán létrejöttünk volna. Now, it's funny because Willie said that our children are very knowledgeable. Nagyon érdekes, mert ahogy Willie mondta, a gyerekeink nagyon is okosak, értelmesek, And they also have a lot of education. és nagyon magasan képzettek. But there's some things that we know because of our age that they don't know yet. Viszont vannak olyan dolgok, amelyeket mi a korunkból kifolyólag tudunk, amit ők még nem tudnak. But they don't know that they don't know. Viszont ők nem tudják, hogy ők ezt nem tudják. And it's okay. És ez így rendben is van, They'll have to figure it out. mert maguknak kell majd rájönni. So principles have been around in our world long before we got here. Az elvek már a világunkban léteztek sokkal korábban, hogy mi megjelentünk volna. Let's see. What are one of those laws? Nézzük csak meg, hogy melyik is egy ilyen törvény. How about the law of gravity? Mondjuk például a gravitáció Who törvényét. out here knows who invented gravity? Ki tudja itt, hogy ki találta fel a gravitációt? Did you see gravity being invented? Valaki feltalálta a gravitációt? Úgy tudjuk. Anyone saw gravity being invented? Látta valaki, hogy a gravitációt No. feltalálták? They told me the Hungarian people are very, very, very smart. Azt mondják nekem, hogy a magyar emberek nagyon-nagyon So értelmesek. I thought that when I came to Hungary, somebody would tell me that they saw gravity being invented. Úgyhogy én arra gondoltam, hogy ha Magyarországra jövök, akkor itt majd valaki beszél nekem arról, hogy kitalálta fel a gravitációt. Okay, so we're all in the same boat. Úgyhogy mindannyian So ugyanabban you're a going to helyzetben show us vagyunk. gravity. I threw it up, it came down. Földobtam, leesett. And because of our work, our global work with families, És miután globális szinten dolgozunk családokkal, we travel around the world. szerte oda és vissza átutazzuk az egész világot. In fact, next month, A jövő hónapban valójában we're going to be in Kenya, we're going to be in Kenyában Ethiopia, leszünk, we're going Etiópiában, to be in Egypt, Egyiptomban and we're going to be in Lebanon. és Libanonban. We've been there already, Már voltunk ott korábban except is, Ethiopia, first time in Ethiopia. kivéve Etiópiát. Etiópiában most leszünk először. Since the beginning of this year, Ennek az évnek a kezdete óta we've been in Israel, Izraelben voltunk, Africa, Afrikában, Many- Kenya, we've been to Kenyában Kenya, is South voltunk, Africa, we've been to Dél-Afrikában, Myanmar, Myanmarban, Thailand, Tajlandon voltunk, Japan, we've been to many Japánban, countries. sok országban We've járunk. been to every continent except Antarctica. Minden kontinensen jártunk már, az északi sarkot And kivéve. here's what we found. És a következőt fedeztük If fel. I throw it up, it Ha comes down. feldobom, leesik. In South America, Dél-Amerikában, in Europe, in Africa, Európában, in Asia, Afrikában, Ázsiában, in Australia, Ausztráliában, everywhere. mindenhol The same principle, ugyanaz az elv érvényes. gravity. Gravitáció. And it has nothing to do with us. És semmi kapcsolata nincs hozzánk. It was here before we got here. Itt volt már, mielőtt mi It will megérkeztünk. be here after we're gone. És itt lesz még akkor is, amikor mi már nem leszünk itt. It's what keeps the universe in check. Ez egyik olyan elv, ami működésben tartja a világegyetemet. Gravity. It Gravitáció. keeps us on earth. Ez tart minket a We Földön. don't fly off the earth Nem repülünk el a Földtől, because of gravity. mert van gravitáció. So that's a large law, a universal law. Ez egy teljesen egyetemes, nagymértékű elv. But there are some other laws, some other principles that exist in relationships that determine how our relationships will go. Viszont vannak más elvek is, amelyek a kapcsolatokban léteznek, amelyek meghatározzák, hogy a kapcsolat milyen irányt vesz. One of those principles Willie mentioned earlier, and that is the principle, the law of trust. Ahogy Willie említette az előbb, az egyik ilyen elv a bizalomnak az elve.
And again, we didn't make it up. The researchers have researched it and they've discovered that if we have trust in our relationships will be successful. És ez megint olyasmi, amit nem mi találtunk ki, hanem a kutatók vizsgálták, hogyha egy kapcsolatban bizalom működik, akkor ez a kapcsolatokra milyen hatással lesz. But not even the best sociologist or psychologist in the world can tell us where trust came from. De a világ legjobb szociológusai és pszichológusai sem tudják megmondani, hogy a bizalom maga honnan ered. We also have the principle of commitment. Azután ott van az elkötelezettségnek az elve. When we are in a relationship, in a marriage, Amikor egy házassági kapcsolatban vagyunk. when we have children, Amikor gyermekeink vannak. when we're with our parents, Amikor a szüleinkkel vagyunk kapcsolatban. any of those relationships require the principle of commitment. Mindezekhez a kapcsolatokhoz szükség van az elkötelezettségnek az elvére. If that relationship is going to be healthy. Hogyha ez a kapcsolat egészséges lesz, vagy So legyen. these are principles, universal laws that exist whether we accept them or not. Úgyhogy ezek olyan elvek, olyan egyetemes törvények, amelyek léteznek függetlenül attól, hogy mi elfogadjuk ezeket vagy sem. And we're talking about living by our principles És mi arról beszélünk, hogy éljünk az elveink szerint. and our values. És az értékeink szerint. And so what are values? És mik az értékek tehát? Values are the priority that we place on these things, people, places, things that are important to us. Az értékek azok a dolgok, azok a fontossági sorrendek, ahogy mi értékeljük az embereket és a dolgokat, amelyek fontosak számunkra. What is most important to us constitutes our values. Ami a legfontosabb a számunkra, az lép az értékeink közé. Now, I'm told that in some relationships, people have decided that commitment is not important. Hallottam, hogy bizonyos kapcsolatokban emberek úgy döntöttek, hogy az elkötelezettség az nem fontos. And yet, when we do the research, we find out that relationships where commitment is negotiable, those relationships don't go so well. Viszont a kutatásokban mi pontosan azt tapasztaltuk, hogy az a kapcsolat, ahol az elkötelezettség az vitatárgya lehet, azok a kapcsolatok bizony nem működnek jól. But everyone needs to decide what values are most important to them. Úgyhogy mindenkinek el kell döntenie, hogy melyek azok az értékek, amelyek a legfontosabbak a számára. And then we live by those values. És aztán ezek szerint, az értékek szerint éljünk. Because it provides a framework from which we operate from in our families and in our relationships. Mert ez egy olyan keretet képez, amelyen belül mi, a családunk, a kapcsolatunk létezik, működik. If we choose not to live by values, it's like trying to build a house without a blueprint. Hogyha nem az értékeink szerint akarnánk élni, akkor ez olyan, mintha egy házat akarnánk építeni tervrajz nélkül. If you've ever tried, anybody built a house? Van itt valaki, aki már épített házat? Would you ever attempt to build your house without having a print? Megpróbálnál házat építeni anélkül, hogy egy tervrajzot készítenél? You're an engineer. So what would happen if we didn't have a plan? Mi történne, hogyha nem lenne tervrajz? It would be an unstable house. A ház nagyon nem volna stabil, instabil lenne. And allow me for a moment to just add something to that because he said he's an engineer. És itt hadd mondjak még meg valamit, hiszen az úr azt mondta, hogy ő mérnök. One of the classes our son took when he was studying to be an engineer was ethics. Az egyik kurzus, amit a fiunk elvégzett, amikor mérnöknek tanult, etika volt. Because we have to trust the engineers who build our bridges. Azért, mert meg kell bíznunk a mérnökökben, akik például a hidakat építik. And if they're not ethical, we would die. És hogyha ezek a mérnökök nem lennének etikusak, akkor meghalhatnánk. And you have many bridges here going across the Danube. Itt a Dunán keresztül ívelt sok híd. Imagine if you heard tonight that the engineers who worked on one of the bridges, the chain bridge, was
He had no ethics. He chose, he was not trustworthy. Képzeljük el, mi lenne, hogyha azt hallanánk, hogy például az egyik mérnök, aki a Lánchidat tervezte, ő etikátlan volt, és nem megfelelő módon tervezett. Would you drive across that bridge? Vajon átmennénk kocsival ezen a hídon? You wouldn't. Nem. So this is why principles and values are essential for healthy relationships. Éppen ezért annyira fontosak az elvek és az értékek az egészséges kapcsolatokhoz. Now, each person here Minden egyes személy itt a teremben will have to decide for themselves el kell, hogy ezt magának döntse. what kind of ethical code to live by. Miféle etikai kód alapján élem az életemet? When I worked on my PhD in sociology Amikor a szociológiai doktori fokozatomon dolgoztam, at Columbia University and American University in Washington, D.C., a Columbia Egyetemen, Washington DC-ben, we had another department in that building. volt ott az épületben, amelyben dolgoztam, egy másik társaság, egy másik csoport. It was the Faculty of Ethics and Religion. Ez egy másik tanszék volt, az etika és vallás tanszék. These days we recognize that most of those faculties of ethics and religion go together. És nagyon sokan egyetértenek abban, hogy az etika és a vallás az úgy kéz a kézben halad egymással. It provides a framework Ez egyfajta keretet biztosít. for us to live. Egy értelmezési keretet, amely szerint élhetünk. It makes our lives predictable. Az életünket valahogy kiszámíthatóvá, bejósolhatóvá It gives teszi. us structure. Ad egy struktúrát. Let me show you how. Hadd mutassam meg, hogyan. This is not a parenting workshop, Ez most nem a szülői hivatásunkról szóló előadás, but I'll use an example on parenting. de a szülői hivatásunkból hozok egy példát, hogy megmutassam ezt az elvet. Parents who provide no boundaries for their children, Azok a szülők, akik nem állítanak észszerű korlátokat a gyerekeik elé, in many ways are considered irresponsible parents. sok tekintetben ezeket a szülőket felelőtlennek tekintik. And what research tells us És amit a kutatás is napvilágra that hozott, when we provide no boundaries for children, az, hogyha a gyerekeknek nincsenek észszerű korlátok állítva, they become insecure about life. akkor bizonytalanná válnak az életükről, az Because they're életükkel not kapcsolatban. sure what's going to happen. Mert nem tudják, hogy mi is fog most történni. Let me move to the adult world Hogy hadd menjek át a felnőtt világba. to make the same point. Hogy ugyanezt a pontot hangsúlyozzam ki. I'm sure you've driven across most of these bridges here Biztos vagyok from Buda abban, to Pest. hogy Buda és Pest között a legtöbb hídon már végigmentetek. I like the chain bridge. Én nagyon szeretem a I think it's Láncidat. my favorite. Szerintem nekem ez lett a kedvencem itt I think it was the Budapesten. first bridge across the Danube. Ez volt az első híd, jól emlékszem, a Duna felett? I like it very much. Nekem nagyon tetszik. You may like another one. Lehet, hogy nektek egy másik híd jobban tetszik. Pick your bridge. Gondoljatok a saját hidatokra, Listen to my story. és hallgassátok meg a történetemet. If it's raining Esik az eső, and windy, és fúj a szél, and you get to any of these bridges, és bármelyiken végig haladtok a hidak közül, I counted 7. én 7-et számoltam meg, amit Maybe eddig you had more. I láttam, counted lehet, hogy több 7 is van, when I én was on 7-ig jutottam el. When I was on, we took a cruise on the Danube. Volt egy kis hajókiránduláson a Dunán, és ott 7 hidat számoltam If you're össze. driving Ha vezeted az autódat, and it's windy and rainy, és fúj a szél, esik az eső, you get to the chain bridge elérkezel a and there Lánchídra, are no sides. és nincsenek jelek az Somebody took úton. off the sides. Valaki nincsen az útnak széle, valaki úgy elvette a szélét. How fast do you drive? Milyen gyorsan And vezetsz where akkor? do you drive? És hol fogsz vezetni? On what lane? Melyik sávban? Or is it only one lane on each way? Egy sáv van mindkét oldalon? Is it one lane or 2 lanes? I'm not sure. Van. Two lanes on each Two side? lanes on each side, One yes. going. One going, one coming. Okay, so 2 lanes. Szóval ott van az a két sáv. fast Melyiket would you választod, drive? és milyen gyorsan haladsz How rajta? fast would you drive? Milyen gyorsan? 80 kilometers? Talán 80-nal? How you would slow down. Lelassítasz, ugye? Why? Miért? 30? 30? 30? 30? Why? Because there are no sides. De miért? Mert Psychologically, nincs széle, it makes you insecure. mert lélektanilag elbizonytalanodsz. But if it's raining Esik az eső, and it's windy fúj a szél, and it looks just like you know the chain bridge is, és hát úgy néz ki, mintha tudnád, hogy milyen az út szélessége. how fast do you drive? Milyen gyorsan mész. Doesn't matter.
Ha minden rendben van, nem esik az eső, nem fúj a szél, nem If számít. there are no police, Ha nincs rendőr, és You van probably go széle a faster. hídnak, még gyorsan is No haladsz problem. át. Nem gond. well, ethically, you would decide whether you're going to keep the law or not. Etikailag nyilván hozol egy döntést, hogy betartod-e a törvényt, vagy sem, But you're not afraid. de nem félsz. Why? Miért? There are sides on the bridge. Mert ott van a széle a hídnak, ott a korlát, a perem. Now, mind you, Emlékeztetlek you don't titeket. plan to run into the sides of the bridge. Nem terveztek lemenni a széléről, But if they're not there, de ha nem lenne korlát, it makes you insecure. akkor elbizonytalanodnátok. Children Gyerekek, and adults. felnőttek, egyaránt. If I'm in a relationship with someone És én együtt élek valakivel, and there are no rules, és nincsenek szabályok a kapcsolatunkban. no laws, no principles, Nincsenek elvek, nincsenek törvények, no foundation, nincsenek alapok lefektetve, it makes me afraid. ettől én elkezdek I félni. don't know what to expect. Nem tudom, hogy mire számíthatok. That's why Ezért in all of our lives, mindannyiunk életében we need a level of structure. szükségünk van egy bizonyos szintű strukturáltságra. Whether you're going to look at ethics, Akár az etika oldaláról you're going to look közelítetek, at spiritual principles, akár lelki törvények oldaláról közelítetek, you've got to choose something valami mellett le kell tenni a to give voksotokat. foundation to your life. Ahhoz, hogy alapja legyen az Something you együttműködésnek. can trust. Valami olyan legyen, amiben meg lehet bízni, amire hagyatkozhattok. Something that will hold up when difficult Valami, times come. ami megtart akkor is, ha nehéz idők jönnek. When the wind blows Amikor fúj a szél, and the rain comes, amikor jön az eső, you want to be in a house that was well built. akkor egy olyan házban akarsz lenni, amelyet jól építettek meg. So here's what happens many times in our family. Nos, itt van az, ami nagyon gyakran megtörténik a családjainkban. We have difficulty balancing family and work. Nehézségünk akad azzal, hogy kiegyensúlyozzuk a munkát és a családot egymással. When it comes to work, Amikor a munkáról van szó, it's always changing, akkor az mindig változik. regardless of your career. Független attól, hogy éppen milyen szakmát folytattok. We may do something else, work for someone else. Mindig valaki másnak dolgozunk, új megbízások jönnek. When you look at the demands from work, Amikor megnézed, hogy milyen elvárásokkal szembesülsz a more and munkádban, more, they want you to do more with less. egyre többet várnak el tőled, egyre kevesebbért. And then you look at the boss, És amikor a főnököt figyeled, external expectations, akkor ott vannak a főnök által rádpakolt külső elvárások, measurable accountability. mérhető elszámoltatás. If you want to keep your job, Ha meg akarod tartani a munkahelyedet, you have to do a good job. akkor jó munkát kell végezned. You have to be ethical. Akkor etikusnak kell lenni. Every once in a while, there's a big story in the news. Mindig fel rebben egy újabb sztoria a hírekben. Someone who has an important position, Valaki, aki fontos pozíciót töltött be, and all of a sudden, they don't have that position. és egyszer csak már nem tölti be ezt a pozíciót. Why? Miért? Because they didn't behave ethically. Azért, mert nem etikus módon viselkedett. So if you're going to have a good job, Tehát, ha egy jó munkahelyet these akarsz, are all requirements. akkor ezek mind előfeltevései And then, of course, ennek. the company Persze ott van még a cég, has heavy expectations Amely. and measurable performance. súlyos elvárásokat rak a válladra, és mérhető teljesítményt vár tőled. We agree? Így van? That's what it means to have a job. Hát ez mind együtt jár azzal, ha van egy munkahely. So it's easy to be committed. Tehát nagyon könnyű dolog elkötelezettnek lenni, How ugye? about the family? Mi a helyzet a családdal? Here's a contrast. Itt egy Speak kontraszt. to them about the family, Elaine. So in our family, our relationships hopefully are permanent. Remélhetőleg a családjainkban a kapcsolatok állandóak. But the family, just like work, just like the organization, puts demands on us. És a család éppen úgy, mint ahogy a munkahely követelményeket támaszt velünk szemben. And sometimes we find ourselves exhausted, our tanks get empty. És gyakran kimerülünk, úgyhogy üres lesz a tartályunk. And so who's the boss in the family? És a családban ki a főnök?
Well, in today's world, you know, we want to debate that. A mai világban akarunk erről vitatkozni. But really, the boss is ourselves. De valójában a főnök az ember saját maga. It's our internal conscience. A belső lelkiismeretünk. It's the expectations that we put on ourselves because most of us do want to live by our values. Azok a belső elvárások, amelyeket saját magunkkal szemben támasztunk, hiszen a legtöbben a saját értékeinknek megfelelően szeretnénk élni. Most of us want to have that healthy foundation. A legtöbben szeretnénk, vagy vágyunk ezekre az egészséges alapokra. And so we hold ourselves accountable. Úgyhogy elszámoltathatónak tartjuk magunkat. And then there's the group. Aztán ott van a csoport. Just as in the organization. Éppen úgy, mint a szervezetnél. And who's the group that we have to be concerned about? És melyik az a csoport, amelyre tekintettel kell lennünk? It's our spouse, it's our partner, it's our parents, it's our children. A házastársunk, a párunk, a gyerekeink, a szüleink. But the difference between family and work Viszont a család és a munkahely közötti különbség is that too often in family we think that the family responsibilities are postponable. Mert túl gyakran mi úgy gondoljuk, hogy a családi kötelezettségeket el lehet tolni, halogatni lehet. There's no tangible performance evaluation. Nincsen olyan értékelő sheet, olyan űrlap, amit meg lehet fogni. There's an internal evaluation. Viszont van egy belső értékelés. But we can pretend it doesn't exist right now. Viszont úgy tehetünk, minthogyha az most éppen nem is létezne. We say it's important, but we can put it on the back burner right now. Azt mondjuk, hogy fontos, de mégis egy kicsikét így hátrébb tologatjuk, halogatjuk. You know, we'll get to visit grandma next week. A nagyit majd a jövő héten látogatjuk meg. We'll celebrate the anniversary next month. Az évfordulónkat majd a következő hónapban ünnepeljük meg. We'll take the kids to Budapest Park, maybe when I have more time. Majd a gyerekeket akkor visszük el a budapesti parkba, amikor kicsit több időnk lesz. Can I jump in here and say something? Beugorhatok ide egy pillanatra, hogy valamit elmondjak? We have 2 children. You already know that. Tudjátok már rólunk, 2 gyerekünk van. And I remember when they were 5 and 8. És emlékszem nagyon, amikor még 5, illetve 8 évesek voltak. That was yesterday. Ez tegnap volt. Nem? Így. 2 snaps and they're grown. 2 csettintés és felnőttek. And they're gone. És kirepültek. Ask the people who are sitting next to you who have adult children. Mint ahogy azok az emberek, akik itt ülnek közöttetek, akiknek felnőtt gyerekeik vannak. Ti is They were just átéltétek. little yesterday. Hát tegnap voltak ekkorák. Where'd the time go? Hova tűnt az idő? It goes fast. Így elrepül. And every day needs to count. És minden napnak számítani You can't postpone kell. it. Nem tudod elhalasztani. You're building relationship every day. Minden egyes napon építed a kapcsolataidat. If you spend no time with your children, Ha nem töltesz időt a you have no gyerekeiddel, relationship with your children. nem lesz kapcsolatod a If you have no gyerekeiddel. time for them now, Hogyha nincs időd most a számukra, when they grow up, amikor felnőnek, they'll have no time for you. nekik sem lesz idejük rád. Why? Miért? Because children learn from their parents. Mert a gyerekek a szülőktől tanulnak. We're models for them. Mi vagyunk a minták a And számukra. when we have no time for them, És ha nekünk nincs időnk a számukra, we communicate to them it's not important to have time for people in relationship. akkor azt kommunikáljuk feléjük, hogy nem fontos dolog időt szánni azokra, akikkel kapcsolatban élsz. What about our marriages? És mi a marriage helyzet is a same. házasságunkkal? Hát a házasság ugyanígy működik. Let me just ask. I want to take a survey. That's what sociologists we do. We take Szociológus surveys. vagyok, tudjátok, mi mindig felmérünk. Hadd készítsek egy felmérést itt How most. many of you are married in the room? Hányan vagytok házasok itt a teremben? Committed relationship. Or in committed Vagy relationships? elkötelezett kapcsolatban? Quite a number of us. Nagyon szép szám. Why did you get married? Miért házasodtatok meg? Did someone hold a gun to your head? Valaki pisztolyt tartott a tarkótokhoz Maybe talán? for a few of them there was a father. Lehet, hogy néhányuk számára az édesapa volt. Oh, you got married because you were in love. Hát azért házasodtatok meg, mert szerelmesek voltatok, nem? She made you feel good. Olyan jól éreztétek magatokat tőle. He made you feel good. Olyan jó érzést keltett bennetek a jelenléte. You had fun together. Olyan jó volt együtt lenni.
We have worked with many couples Nagyon sok párral dolgoztunk már együtt. who ultimately have ended in divorce. Olyanokkal is, akik aztán végül elváltak. We've worked with many couples Sok-sok párral who are dolgoztunk. still married after many years. Olyanokkal is, akik még hosszú évek elteltével is házasok maradtak. Those who are married Azok, akik házasok do things maradtak, differently than those who are divorced. máshogy tették a dolgokat, mint azok a párok, akik végül elváltak. What is the difference? Mi a különbség? Time. Idő. What kind of time? Miféle idő? Important time. Fontos idő. You got married because you had fun. Összeházasodtatok, mert jó érzés volt vele lenni. You get married and then you think you don't have to have fun anymore. Összeházasodtok, és aztán úgy gondoljátok, hogy hát már nem olyan mókás együtt. I'm too busy. Túl elfoglalt vagyok. Tomorrow. Majd holnap. Next week. Majd a jövő héten. Next month. Majd a következő And hónapban. before you know it, És mielőtt észrevennéd, your spouse is not there. a házastársad már nincs ott. Because there's no vacuum in nature. Mert nincs vákum a kapcsolatban. If you're not there, Ha nem vagy ott, someone will be there to fill your place. valaki belép, hogy átvegye a helyedet. That's how it works in nature. Hát így működnek a dolgok. So, Tehát we want to have a strong marriage, erős házasságot strong akarunk, families, erős családot strong akarunk, relationships. erős kapcsolatokat, We need to put first things first. akkor az igazán fontos dolgokat az There- első helyre kell tennünk. There is a priority in life, Van egy fontossági sorrend az életben, and we need to know what's most important. és nekünk pontosan tudnunk kell, hogy mi a legfontosabb. Someone once said, Valaki azt mondhatná, nobody on their dying bed said, I should have spent more time in the office. igen, valaki azt mondta egyszer, hogy senki sem mondja a halálos ágyán, bár csak több időt töltöttem volna az irodámban. They're always thinking, I should have spent more time with my son. Sokkal inkább ilyeneket szoktak mondani, hogy bár csak többet töltöttem volna a I should have fiammal. spent more time with my wife. Bár csak többet töltöttem volna a feleségemmel. And now I have cancer, and now I'm dying. És most rákos vagyok, és haldoklom, And I've spent so little time with them. és olyan kevés időt töltöttem ezekkel az emberekkel. Family is important. A család fontos. And things that matter most És azok a dolgok, amelyek a leginkább számítanak az életben, cannot be replaced by things that matter less. azok nem pótolhatók azokkal a dolgokkal, melyek kevesebbet érnek. That's why principles, Ezért elvek, that's why values, ezért értékek, it helps you to identify what's most important. ezek segítenek abban, hogy azonosítani tudd az életedben azt, ami a legfontosabb. I'm a person of faith. Én személyes hittel rendelkezem. Not everyone is. Nem mindenki, That's okay. így van ezzel, ez We rendben. make choices. Hozunk döntéseket az But életünkben. if you ask me what's most important to De hogyha me, engem megkérdeznétek, hogy Willie, neked mi a legfontosabb, as a person of faith, akkor én azt mondanám, hogy a személyes hitem, I would say God. és ezen belül Isten. Some believe and some don't believe. Vannak, akik hisznek benne, vannak, akik nem. As a believer, I would say God. Én, mint hívő ember azt mondom, nekem Isten. If you ask me, number 2, Második hely, ha ezt kérdeznétek tőlem, Elaine. ő ott, Elaine. This is the most important human being Ez itt számomra a legfontosabb emberi lény in my life. az egész életemben. 33 years. Már 33 éve. And I love her so. És nagyon szeretem őt. More important than anything else. Ő fontosabb nekem minden másnál ezen a földön. That's why we're still together. Ezért vagyunk még együtt. That's why we're having fun. Ezért érezzük jól We're not magunkat. perfect. Nem vagyunk tökéletesek. Sometimes she says stuff I don't like. Néha olyan dolgokat szokott mondani, amik nekem nem tetszenek. She has her own mind. Neki megvan a saját Sometimes gondolata. he says stuff I don't like. Néha ő is mond olyan dolgokat, ami nekem nem tetszik. I have my own mind. Nekem is megvan a saját véleményem. We're human. Emberek vagyunk. But we must learn De meg kell tanulnunk, how to say it hogy hogyan mondjuk el. in a way that won't destroy our oneness. Oly módon, ami a mi kettőnk egységét nem fogja elválasztani. So why don't we tell them then how we can begin to live by our values? Miért nem mondjuk akkor el nekik, hogy hogyan kezdhetünk el az értékeink szerint élni? I think most of us would admit
that we want to put our families first. Azt hiszem, hogy a legtöbben elmondhatjuk, hogy valóban a családunkat szeretnénk az első helyre tenni. And so what we need to learn to do is we need to begin to change the way we prioritize. Úgyhogy meg kell tanulnunk a prioritási szokásainkat egy picit változtatni. And so there's a basic change model that we can all easily adopt into our lives that will help us to live by our priorities. Van egy alapvető vagy ilyen változási módszer, amit mindannyian megtanulhatunk, amikor a prioritásokról van szó. Now, I think, first of all, we should, because I'm a psychologist, I always want to make sure that people are internalizing what we're saying. Mivel én pszichológus vagyok, ezért mindig meg akarok bizonyosodni arról, hogy az emberek valóban megértik belülről, amiről beszélek. And we don't want to tell you what's important to you. Nem akarjuk rátok vetíteni, vagy nektek megmondani, hogy mi a fontos számotokra. So before we move on, I want you to mentally or write down what are the top 3 most important things to you. Úgyhogy mielőtt tovább mennénk, arra kérlek benneteket, hogy gondolatban állítsátok össze, vagy írjátok le, hogy mi az a 3 legfontosabb dolog a számotokra. Willie said that for him, God is number 1. Willie azt mondta, hogy számára Isten az első. Number 2 is me, and he meant family, because then our kids as well. És azt mondta, hogy a második én vagyok, és tulajdonképpen a családra gondolt, mert a gyerekeinket is beleértette. And I think I can hazard a guess and say number 3 is your work. És azt hiszem, hogy én találgathatok, és azt mondhatom, hogy a harmadik számodra a munkád. So for us, God, family, work. Úgyhogy számunkra a fontossági sorrend Isten, család, munka. So what is it for you? Mi a fontossági sorrend számotokra? You've thought about it? Gondolkoztatok róla? Shouldn't be too difficult because of the things that are most important to us. Nem lehet ez túl nehéz kérdés, mert ezek a dolgok, amelyek a legfontosabbak számunkra. But unfortunately, too often our priorities get turned upside down. De sajnos nagyon gyakran előfordul, hogy a fontossági sorrendük pontosan a tetejére fordul, illetve felfordul. And sometimes number 3 ends up being number 1. És előfordul, hogy a 3-as számú lesz az első. And then it pushes down number 1 to number 2. És ezzel így lenyomja az 1-es számút a második helyre. And then number 2, which is family, becomes number 3. És a második szám, ami a család, lekerül a harmadik helyre. And then if you live in the world that I live in, we're like on a hamster wheel. És hogyha ti is olyan világban éltek, mint mi, akkor egy mókuskerékben vagyunk. And we're just running in circles, going nowhere. Ugyanazokat a köröket futjuk végig, és nem érünk sehova. And we want to do better. We want to live by our number 1 priority. Szeretnénk jobban élni, szeretnénk az első számú fontossági értékünk szerint élni. But we find ourselves living with our number 3 as number 1. De azt tapasztaljuk, hogy végül is az, ami a harmadik fontos számunkra, az kerül az első helyre. But all of us have the capacity to change. De mindannyiunknak van lehetősége, képessége a változásra. Every single one of us can change the way we're living right now, right here, tonight. Minden egyes ember képes arra, hogy itt és most meg tudja változtatni az életmódját. And Willie's going to share the basic change model. És Willie fog beszélni ezekről az alapvető változási módszerekről. It's a philosophical model. Ez egy filozófiai modell, It's a psychological model. egy pszichológiai modell, But it's really a very simple model. de igazából nagyon egyszerű. Anyone can do it. Bárki képes Follow me megcsinálni. closely. Szóval akkor gyertek, haladjunk együtt. We call it the basic change model, Úgy hívjuk, hogy az alapvető változási modell, but we also call it the see, do, get model. de úgy is nevezzük, hogy a meglátni, megtenni, elérni modell. This is how it goes. Szóval így működik. You have to see things differently. Látnunk kell, mégpedig más szemmel kell látnunk a dolgokat. We've been talking about a lot of things about relationships. Sok mindent beszéltünk itt már végig a The kapcsolatokról, priority of a relationships. kapcsolatok fontossági sorrendjét The például, importance of value. az értékek fontosságát. So if your family is not important, Tehát, hogyha a családotok nem fontos, then it's not going to last very long. akkor nem fog sokáig tartani Your a relationships családotok. are not going to be very good. Akkor a kapcsolataitok nem lesznek túl jók.
But our conversation tonight has made you think. De talán a mai beszélgetésünk egy kicsit elgondolkoztatott benneteket. So if you see your family differently, Tehát ha elkezditek a családotokat más szemmel látni, then you will do things differently. akkor elkezdtek dolgokat másként tenni. So you can get a different result. És így más eredményt fogtok elérni. I'm a social scientist. Én szociológus vagyok. I'm big on logic. Én nagyon nagy hangsúlyt fektetek a logikára. I'm also a researcher. Kutató is vagyok egyben. And when you look at quantitative analysis, És hogyha kvantitatív elemzésre tekintünk, you know how it works. tudjátok, hogy ez hogy You have működik, a causal relationship. akkor ott vannak a kazuális kapcsolatok. You have different elements. Vannak különböző elemekben. You have one that is an independent variable, Van egy független változó, and you have one that's a dependent variable. és vannak függő változók. If A, Ha A, then B. akkor van B. If it rains, Ha esik az eső, the street is wet. akkor az út vizes lesz. That's a logical model. Okozat, ez egy logikus modell. Every single time it rains, Minden egyes alkalommal, amikor esik az eső, the street is wet. az út felülete vizes lesz. Unless there's something between the rain and the street. Ha csak nem, valamit oda teszünk az eső és az út közé. So let's go back to the basic change model. Szóval akkor menjünk vissza az alapvető változási modellhez. It's basic. Ez alap. It's simple, Egyszerű, but it's logical. de logikus. If you see your relationships differently, Ha elkezded más szemmel nézni a then you will kapcsolataidat, do things differently akkor elkezdesz másként cselekedni. to get a different result. Ahhoz, hogy egy másfajta eredmény jöjjön ki a végén. If your marriage or your relationship isn't going so well right now, Hogyha a házasságod vagy a kapcsolatod most nem épp olyan jól megy, think about what you can do differently kérdezd meg magadtól, mit tudnál máshogy tenni to get a different result. ahhoz, hogy másfajta eredményt kapja végén. Remember what we said at the beginning? Emlékezzetek csak arra, amit az elején mondtunk? When you make choices, I like that. When you make Ez choices, nagyon tetszik nekem. Ha döntéseket hoztok, you make a choice for the world. akkor egy döntést hoztok az egész We call világ it an számára. existential choice. Egzisztenciális döntésnek hívjuk If you ezeket a share love with your döntéseket. spouse Ha megosztod a szeretetedet a or pároddal, your significant other, vagy más fontos emberekkel, you create a wave of positivity. akkor a pozitivitás hullámait indítod el. Stronger, healthier relationships. Egészségesebb, erősebb kapcsolatok indulnak el körülötted. That's why we're here tonight. Ezért vagyunk itt ma este. I'm sure some of you have great relationships. Biztos vagyok abban, hogy sokótoknak nagyon jó kapcsolatok. Well, you can make it better. De még ennél is lehet. You can jobb, go from képzeljétek. good to great. A jóból nagyszerűvé válhat. And if it's not so good, És ha nem annyira jó, you can make it good. akkor jóvá tudod tenni. Choice is up to you. A döntés a te kezedben van. You have the capacity to transform your relationship Megvan a képességed arra, hogy megváltoztasd a kapcsolataidat. by transforming your thinking, Azáltal, hogy a gondolkodás módodon by változtatsz. transforming your actions. Azáltal, hogy a tetteiden változtatsz. I'll give you an example Adok egy példát. because we have to end real soon. Mert lassan a befejezéshez kell jutnunk. Every once in a while, Újra és újra megtörténik, when I wake up, amikor fölébredek, I'm thinking about what I can do to be a better husband to Elaine. végig gondolom, hogy mit tehetnék annak érdekében, hogy Elaine számára egy jobb férj legyek. I don't know how it is here in Hungary, Nem tudom, hogy Magyarországon mi a helyzet, but in the United States, de az Egyesült Államokban men don't always understand what women are thinking. a férfiak nem mindig értik, hogy a nők mire gondolnak. Is it like that in Hungary as well? Ismerős nektek itt Magyarországon ez? Or some of you don't want to say. Vagy csak néhányan nem meritek bevallani. So it's good not to try to guess what your partner is thinking. Szóval jobban járunk, ha nem próbáljuk meg kitalálni, hogy mire gondol a szerelmünk. This is a gift for the men. Hát ez egy ajándék a férfiak I számára. want to contribute to my gender. Szeretnék most egy kicsit a részrehajló lenni a saját nemem irányába. Here's what I do with Elaine. Következőt szoktam Elaine-nel csinálni. I would get up and ask her, Oda megyek és megkérdezem tőle. what can I do today Mit tehetnék ma, to make you feel loved and valued? amitől szeretve és értékelve érzed magad? Don't guess. Ne találgassatok! You might guess wrong. Lehet, hogy rosszul találjátok. Nobody has Rosszat time for tippeltek. that. Senkinek nincs ilyesmire ideje. Ask. Kérdezzétek meg!
What can I do today Mit tehetnék ma, to make you feel loved? amitől szeretve érzed magad? Try it tomorrow. Próbáljátok ki holnap And you reggel. could see your relationships go from good. És azt fogjátok látni, hogy a jóból nagyszerűvé vált át a kapcsolatotok. Just asking the question Csak azáltal, hogy a kérdést felteszitek. communicates Kommunikáltok. interest, Érdeklődést mutat. value, Értékelést fejeztek priority. ki. Prioritást mutattok. Life is made up of time. Az életünket az idő And határozza meg. what you invest your time in És amibe fekteted az idődet, conveys what's valuable az to you. mutatja meg igazán, hogy mi az érték a számodra. Make your spouse, make your partner, make your children Hadd legyen a házastársad, hadd legyenek a gyerekeid valuable in your eyes. értékesek a szemedben. And the relationship will be transformed. És ez átjárja, megváltoztatja a kapcsolatot. Because every person Mert minden egyes személy wants to be valued. értékesnek akarja magát That's what we érezni. need to thrive as human beings. Ez az, ami hajt bennünket, emberi lényeket. So, take a look at this cartoon. Nézzétek csak ezt a karikatúrát. It's a family meeting. Ez egy családi kupaktanács. It's a father and mother and Ott van 4 az children. apa, az anya, meg 4 gyerek. And the father is saying, És az apa a következőt mondja, I've called the family together azért hívtam össze a családot, to announce that because of inflation, I'm going to have to let 2 of you go. hogy bejelentsem, az infláció miatt 2 szemét közületek el fogok bocsátani. Is that a family model? Ez egy jó családi modell? Yes or no? Igen vagy nem? Is that a family model? Ilyen egy család? Who says yes? Ki az, aki azt mondja, hogy ilyen egy jó család? Who says no? Ki az, aki azt mondja, nem? It's not a family model. Ez nem egy normális család. What kind of model is Hát this? miféle családmodell ez? It's actually a capitalistic model. Ez egy kapitalista modell. Yeah. Because it's all about surplus value. Mert minden a pénzben kifejezhető értékről It's szól. all about profit. Minden a profitról szól. The capitalist needs his profit A tőkésnek kell a maga or profitja. her profit. Szüksége van a profitra. The family's not like that. A család nem így működik. If there is an inflation Ha van infláció, and somebody loses their job, és valaki elveszíti a munkáját, we don't get rid of 2 of our children. akkor nem dobjuk ki ezért az utcára, What do nem? we do? Mit teszünk? We all eat less. Akkor egy kicsit mindnyájan kevesebbet teszünk. We all work together Akkor együtt dolgozunk so that everyone can survive. azért, hogy mindenki That's what we túlélhessen. do in family. Ezt tesszük a családban. First things first. A legfontosabb dolgokat az első helyre. They're not commodities. They're not Nincsenek, commodities. nem fogunk Yes, they are real. megalkudni, igen. Flesh Ezek and nem blood. tárgyak, ezek valódi hús-vér emberek, And are valuable to és us. értékesek a It számunkra. is what gives most value to life. Ez az, amitől az életünk igazán értékes lesz. Relationships. Kapcsolatok. People you can trust in. Emberek, akikben People megbízhattok. who will take you in when you have made mistakes. Emberek, akik akkor is igen mondanak rád, amikor hibát követsz el. Because there is value in relationships. Mert a kapcsolatokban érték van. Now, we recognize that we all are very busy. Tudjuk azt, hogy mindannyian nagyon elfoglaltak vagyunk. But I'm sure some of you are saying, but Willie and Elaine, it's probably easy for you guys. De lehet, hogy valaki azt mondja, hogy hát Willie és Elaine, ez lehet, hogy nektek sokkal könnyebb. Things are different for us. We have a lot of competing commitments here in Hungary. De itt Magyarországon egész más a helyzet, annyi mindenre oda kell figyelnünk. We understand that. És ezt teljesen tisztában vagyunk vele. But we can all learn how to put first things first. De mindannyian megtanulhatjuk, hogy hogyan kezeljük a legfontosabb dolgokat az élőhelyükön. If we use that model Hogyha ezt a modellt használjuk, of seeing our families differently hogy a családunkat más szemüveggel figyeljük, and doing things differently, és másképpen végezzük a dolgokat, we will get a different result. akkor más lesz az eredmény. In psychology, there is a word for doing the same thing over and over and over and over again, expecting a different result. Pszichológiának van egy kifejezése arra a dologra vonatkozóan, hogyha valaki újból és újból és újból ugyanazt teszi, de közben más eredményt vár. We call it insanity. Ezt bolondságnak nevezzük.
So if we're not getting the results that we want, Hogyha nem kapjuk azokat az eredményeket, amelyekre várunk, then we can choose to do things differently. akkor dönthetünk úgy, hogy másképpen cselekszünk. And believe it or not, we can actually prioritize our competing commitments. És akár hiszitek, akár nem, ezeket az egymással versenyben álló követelményeket megfelelő sorrendbe tudjuk helyezni. So let's take a look at this video clip that we call Big Rocks. Most nézzük meg ezt a videót, aminek az a címe, hogy Nagy sziklák. And let's see how we can fit all of the many things that we have to do into these 24 hours that we have. Nézzük meg, hogy azt a rengeteg dolgot, amit el kell végeznünk, hogyan tudjuk beleilleszteni a 24 órába, ami egy napra rendelkezésünkre áll. Van hangunk, ugye? Charlie dilemmája, reggel 9. Hát ez meg micsoda? Úgy tűnik, egy újabb nagy projekt vár rám. Mindennek bele kell férnie, találd ki hogyan. Hát hol is kezdjem? Important client. Fontos tervek, testmozgás, jaj, nem, nincs elég hely. Kezd a nagy kövekkel. Először a kicsiket ki kell önteni. Azután betenni a nagyokat először, fontos projektek, család, és azután a legvégén önts bele az aprókat. És nekem maradt még helyed? So, the big rocks are those competing commitments. Tehát ezek a nagy kövek az egymással versengő feladatok. We're not saying that work is not important. Nem azt mondjuk, hogy a munka nem fontos. Work, exercise, our clients, A munka, a testmozgás, a klienseink, vacation, community service, a vakáció, a közösségért végzett munka, church, God, family, a gyülekezeti élet, Isten, a család. all of these are our big rocks. Ezek mind az ilyen nagy kövek. They're the things that are most important to us. Azok a dolgok, amelyek a legfontosabbak számunkra. If your hobby is important to you, that's a big rock. Hogyha valaki számára fontos a hobbija, akkor az is egy nagy kő. But if you notice that something happened, there were little rocks in the schedule first. De hogyha észrevettük, hogy valami történt, és ilyen kicsi kövek kerültek a napi rendünkbe And what are the első little helyre, rocks? és az egyik ilyen kis kő, The little rocks are the things that are not most important, ezek a kis kövek azok a dolgok, amelyek nem a legfontosabbak, but they get in the way of our doing our big rock things. de ezek akadályozzák, hogy a nagy kövekkel jelképezett dolgokat tudjuk végezni. What do you think a little rock might be? Mi lehet például egy ilyen kis kő? Facebook. Yes. A Facebook, igen. Yes. And we're not saying there's anything wrong with Facebook. Nem azt mondjuk, hogy bármi rossz volna a Facebookkal. But how many of you had Facebook as your top 3 things? De ki az, aki az első 3 fontossági sorrend közé betenné a Facebookot? So if we're living by our values, then Facebook should not take up so much of our time. Tehát, hogyha az értékeink szerint élünk, akkor a Facebooknak nem kell annyi időt elfoglalnia az Some of időnkből. us are saying we don't have time to play with our children. Vannak, akik azt mondják, hogy nincs időnk arra, hogy a gyerekeinkkel játszunk. But the research tells us that adults are spending up to 2 hours a day on Facebook. De a kutatások szerint a felnőttek napi 2 órát töltenek a Facebookon. Now, I'm not trying to judge anybody, Nem akarok senki felett ítéletet mondani,
But I would dare say that the people we're talking to on Facebook are not the people on our priority list. De azt merném mondani, hogy azok az emberek, akikkel Facebookon kapcsolatot tartunk, nem azok, akik a fontossági sorrendünk tetején helyezkednek el. Because we could just talk to the people. We wouldn't need to go on Facebook to talk to them. Az emberekkel beszélhetünk, nem kell a Facebookra felmenni ahhoz, hogy kapcsolatba kerüljünk velük. What else might be a little rock? Mi lehet még ilyen kis kő? Anybody? How about this? És mi a helyzet, igen, ezzel? Right now, I have about 5 notifications on my phone. Most éppen a telefonomra 5 jelzés érkezett, 5 üzenet érkezett. CNN, News Alert, A CNN hír, World News, a világhírek, shopping, a bevásárlás, there's a sale at my favorite store, a kedvenc üzletemben kiárusítás van, and vagy before long, we've akció. spent 3 hours És hamarosan eltöltünk így 3 órát. with something that's not on our priority list. Valami olyasmivel, ami nincs a fontossági It's not a big sorrendben. rock. Nem egy nagy kő. I can do the sale, Az akcióban részt vehetek én is, but after I spend some time with my husband, de csak azután, miután a férjemmel töltöttem valamennyi időt. because he's a big rock, Azért, mert ő egy nagy kő, and I need to put him in the schedule first. és a napi rendembe őt kell először beillesztenem. And did you notice that after the big rocks were put in, És megfigyeltétek, hogy miután a nagy köveket elhelyezték, here's the magic. itt a varázslat, The little rocks still fit. a kis kövek továbbra is még beférnek. So we can still spend some time on Facebook if that's important. Tehát felmehetünk a Facebookra, hogyha ez fontos számunkra. We can still read all the CNN or Fox News or I don't know what else. Euronews, Euronews, BBC. Elolvashatjuk a CNN híreket, vagy a Fox News, vagy a BBC-t, vagy a Euronews-t. But we've already put the most important things in first. De már először behelyeztük, vagy beillesztettük a legfontosabb dolgot. So if we're going to put first things first, Tehát, hogyha az első dolgot akarjuk az első helyre állítani, we need to see things differently. akkor másképpen kell a dolgokra Then we tekintenünk. can do differently. Másképpen kell végeznünk a dolgokat. Then we can have great results. És akkor nagyszerű eredményeket kapunk. Then we can have the kind of families that we said and we say are important to us. És akkor olyan családunk lehet, amiről azt mondtuk, hogy ez fontos számunkra. Then we can build our society, our community. És akkor képesek leszünk építeni a társadalmunkat, a környezetünket. Today is actually the International Day of Families. Ma valójában a Nemzetközi Család napja, tehát a the Család United Nemzetközi Nations. napja az ENSZ szerint. It's a day set aside to celebrate families. És ezt a napot arra tették félre, hogy a családi életet ünnepeljük. And the thing that was very nice that they made very clear is that families come in all kinds of shapes and sizes. És nagyon érdekes volt az, és nagyon szép is, hogy leírták, vagy érzékeltették, hogy a családok különböző formában és méretben vannak. So they're not talking about a perfect family, Nem beszélnek arról, hogy mi a tökéletes család. but it could be me and my granddog Lehet, hogy én és a unoka kutyám, and my husband. és a család, és a férjem. But we have to put first things first. De az első dolgot kell az első helyre helyezni. It's been wonderful spending this time with you. Nagyon jól éreztük magunkat itt veletek. We hope that the time we've invested Azt reméljük, hogy ez az idő, amit együtt befektettünk, and you have invested és amit ti befektettetek, will pay off great dividends. az nagy jövedelemmel fog megtérülni. After all, Végül is that's what investments are for. erről szólnak a befektetések, nem? And if you invest in the things that are most important to you, Befektetünk azokba a dolgokba, amelyek a legfontosabbak a then számunkra, your lives will have greater value. és az életünk magasabb értéket fog elérni. And the short time we spend on earth És ebben a rövid időben, amit itt a Földön töltünk, will be worthwhile. akkor olyan időt töltünk itt, ami Choose well. érdemes Can I élni. give them a homework Válasszatok assignment? jól, Yes, choose well válasszatok jól, and have better families, és legyenek jobb családjaitok, happier families, boldogabb családjaitok, and make hungry
a happier place. És tegyétek Magyarországot egy boldogabb hellyé. We wish you well. Nagyon jó dolgokat kívánunk nektek, miközben ezt teszitek. So we usually like to end this workshop by giving you a homework assignment. Általában úgy szeretjük az ilyen alkalmakat befejezni, hogy egy házi feladatot adunk. And we hope that you will do it maybe even as you drive home. És remélem, hogy ezt elvégzitek, talán miközben hazafelé tartotok. Think about your schedule this week, for the rest of the week. Gondoljátok végig a heti programotokat a hét hátralévő részében. And schedule time for those people and things that you say are most important to you. És iktassunk be időt azokra az emberekre, akikről azt mondjuk, hogy a legfontosabbak a számunkra. Do you want to spend more time with your wife? Szeretnél több időt tölteni a feleségeddel? With your husband? A férjeddel? With your partner? A társaddal? With your children? A gyerekeiddel? With your mother? Az édesanyáddal? With your father? Az édesapáddal? Maybe your cousin? Lehet, hogy az unokatestvéreddel? Maybe your best friend? Vagy a legjobb barátoddal? Put it in the schedule. Tedd be a programodba. Make it a standing appointment. És tedd ezt fontossá. Just like your other appointments. Éppen úgy, mint a többi ilyen megbeszélt alkalmat. And keep that appointment. És ehhez ragaszkodj is. No matter what. Függetlenül attól, hogy bármi történik. And you will see your relationships be transformed. És azt fogjátok tapasztalni, hogy a kapcsolataitok teljesen átalakulnak. That's what we hope for you. Ezt kívánjuk számotokra. Thank you for listening. Köszönjük, hogy meghallgattatok.